reggelt. Következő nap, következő reggel, péntek van. És a mai terv, túraterv, Timmelsjoghhágó, átmenjünk egy kicsit Ausztriába, onnan visszafele Olaszország szintén. Ott meglátogatunk egy tavat, ahol egy ilyen település el van süllyesztve, csak a templom torony látszik. Ki fogom írni majd a nevét a tónak és a településnek is. És úgy vissza a szállásra. Ez olyan 370-80 kilométeres kör lesz, úgyhogy a mai nap az időjárás csodálatos, egy deka felhő nincs az égen, úgyhogy motorra föl, irány túrázni. Akkor elindult a pénteki napunk, irány a Timmelsjoghhágó, 16,5 fokot mutat a motor, a csapat most már rendben van, volt egy nagyon pici kis haspanasz az egyikünknél, de ez helyreállt, úgyhogy irány a hágó. Marlengo! Rátértünk a Timmelsjogh felé vezető útra, úgyhogy most már innentől fogva körülbelül egy olyan 50 km a hágó. A völgy meg így néz ki. Ott szönbe locsolják még a hegyoldalt is. Itt is tisztán látszik, itt szépen locsolnak. Nagyon menő. Kamera nem adja vissza jó trágyaszag. Hű, arra kellett volna menni. Na, jó. Átértünk egy pici kis útra. Két autóval baj volna itt egymás mellett elmenni, motorral így nem hiszem, hogy gondot fog okozni, de nem túl széles az út, meg jó, hogy korlát van mellette. Nagyon. Így két autó hogy a f***ban megy el egymás mellett? Gyorsan nem kell menni. Nézzék fel. Hát erre a látványra meg kellett állni. Nézzük, lehet milyen gyönyörű a patak. A kiviek nem álltak meg? Igen, ott van az a kilát. Oda vissza kéne menni. Két az egyenesre visszabírok fordulni. Bent a hegyi kecske,
És a panoráma. Félelmetes, hogy így mész lefelé, figyeld, egy lépcső. És itt van egy jó nagy vastag üveg. Akkor megérkeztünk Ausztriába. Sisakot sem vetettem le. A 6 fok van. Olyan szél, hogy beszélsz. Na, itt mert jó idő van, nem fúj a szél. A Timmels-Jokhágó az nem egy vendégmarasztaló hely. Kormányfűtés bekapcsol. Most még az ülésfűtés is jó volna. 5,5 fok. Nagyon fasza. Annál a konténerbárnál nem álltunk meg, mert félelmetesen hideg van. Biciklis hogy nem fázik. Kicsit, mintha a szél elállt volna. Meg legyüttünk 300 métert, látod? Vagy majdnem 400-at. It sound right, boys. Visszaérünk az olasz határ fele. Már elvileg nem sokra, mert a tó 11 km, azt ott van a határ mellett valahol. Mindjárt irány vissza Olaszország. Valószínű, hogy ez a határ. De még az sem biztos. Aha, jól mondta Csaba. Ez még Ausztria, innen meg már Itália. Hát az olaszoknál szokás szerint új aszfalt. Nem úgy új aszfalt, zsírói aszfalt. Vagy figyelnünk kell, hogy hol van a lejáró, vagy ugye a közepetáján van, azt hiszem a templom benne, de a néni már ingyen is fotóz valamit. Valahol ottan majd megpróbálunk lemenni. Na, ott van a templom torony, ami el van süllyedve, és oda be is lehet sétálni. Majd valahol meg kéne állnunk. Nagyon durvák. Nem. Itt van egy parkoló, ide be is megyünk. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss.
Örülök, hogy megnéztétek ezt a videómat is. Az alsó sarokban, ha még nem tetted meg, föl tudtok iratkozni a csatornára, és akár lájkolhatjátok is, nekem az nagy segítség. Köszönöm szépen, szevasztok!